Sziasztok! Ahogy ígértem, egy pár szóban bemutatnám nektek az Euro 6-os Neopalan Tourliner-nek a takarítását, illetve hát most konkrétan a mellékhelyiség, azaz WC takarítást fogom nektek részletezni. Ehhez fel kell nyitnunk kettő darab oldalajtót, egyik másik. Ez az oldalajtó kell ahhoz, hogy feltöltsük a víztartályt, kupakot letekerjük, csövet fölé helyezzük, azért nem dugjuk bele teljesen, mert ugye a koszt lemossa, hogyha beleteszem, a víz, ami ide föl fog érni, illetve hát a tartályban nem teszünk bele koszos csövet, mert az nem túl egészséges és higiénikus. Szóval a kupakot letekerem, feltöltöm, visszatekerem a kupakot, erről nagyon sokan megfeledkeznek, illetve a probléma az szokott lenni, hogy ide felteszik, becsúszik oldalra, lusta kivenni, otthagyja, elkallódik, stb. Nincs kupak. Következő lépés, ez ugye maga a WC, kabin része, oldalfala. Tehát ott ne is keressetek semmit, mert ott nem fogtok látni se vizet, se medencét, se halakat. A feltöltése, illetve a kimosása ennek a tartálynak. Ebbe ugye szoktak gyűlni szmötyik, WC papírok, tamponok, betétek, mindenféle csacskaságok, amit az emberek szeretnek ledobni a budiba. Kétféleképpen tudod kimosni. Az egyik, nálunk kapsz egy csatlakozót ehhez, amit bedugsz ide, majd a csövet, amit hozol, illetve a csövön keresztül hozod a vizet, rácsatlakoztatod, és elkezded kimosni a tartályt. A másik lehetőség, hogyha nincs meg a tartályod, a kis csatlakozód, vagy éppen nincs olyan csatlakozó azon a helyen, ahol WC-t kell mosni, ezt a részt, illetve ezt a kupakot letekered, ezt már is próbálom nektek letekerni. Hát igen, na ez a gyakorlati része a dolognak, amikor rászorul, ennél szerencsére sikerül, tehát letekered, és gyakorlatilag a csövet nem helyezed ebbe sem bele, csak fogod, feltöltöd ezt vízzel, majd leengeded. Ebbe ugye most kék folyadékot látsz, ez a kék szín, a tablettának a színe, a fertőtlenítő, illetve a szaktalanító tablettának a színe, amit mondjuk mi használunk. Ez cégenként változó, valaki zselét használ, valaki tablettát, valaki folyadékot. Ez a tartálynak az öblítése, ez azért szükséges, és ezt minden egyes alkalommal meg kellene csinálni, mert különben felgyűlik az oldalán a szmötyi, feltapad a tetejére, a belső oldalán a tetejére a szmötyi, és büdös lesz, bebüdösödik, berohad. Ugye a tartálynak a leengedő nyílás az ott van, onnan fog lejönni a szmötyi a tartályból. Na, akkor ennyit a külső dolgokról. Szerintem ehhez nem kell nagy vasszizdasz, ezzel nem koszolod be magad, nem ganézod össze magad, mint ahogy ezt sokan mondják, hogy budit szart takarítani. Nem kell belenyúlnod a tartályba, nem kell kefélgetned belül, egyszerűen vízzel kimosod, nem koszolod magad. De akkor nézzünk be! Na most, idebent, ennek az ajtónak ide szoktunk kötni egy kis zacskót, egy ilyen kis fehér zsákot, vagy valami madzagot, ide kikötöd, ami megtartja az ajtót, vagy itt kiékeled. De arról meg szoktok feledkezni, hogy utána feszül az ajtó, és ezek a kis patentok nagyon könnyen kiugranak a helyükről, illetve kiszakadnak, tehát az annyira nem jó. Na most, itt, ehhez van egy kulcsod, ez kinyitott kulccsal, én most a kulcsért nem megyek el külön, kinyitom kézzel belülről. Itt be tudsz nyúlni, ha nincs kulcsod, lefordítod, és kinyitod. A budit, a tartályt ott tudod leengedni ezzel a kis karral. Elfordítod, lemegy a tartály. Most azért nem nyitom ki nektek, mert nincs alattunk csatorna, és nem szennyezzük a környezetet. Tehát az megint csak nem koszos. Nem fogod összekoszolni vele a kezed, de azért érdemes egy gumikesztyűt használni. Ha nem férsz hozzá a tartályhoz,
kívülről, mert nincsen csatlakozód, annyira rá van szorulva a kupak, hogy egyszerűen nem tudsz hozzáférni, akkor fogod, felhajtod az ülőkét, és az a retesz, amit ezzel a gombbal ugye, ha megnyomsz, felold, oda bedugod a csövet, mielőtt visszazárna, és ott hagyod. Felengeded vízzel, leengeded. Felengeded vízzel, leengeded. Ennyi a trükkje, ha nincs tényleg más megoldás, de ez nagyon végső megoldás. Na most, más után a kakit takarítsam kijelentés. Hát amint látjátok, ennek a WC-nek a takarítása kétféleképpen történik. 2. 1. Fogod, kiveszel minden ázható dolgot, és mivel ez egy műanyag, tehát plastik az egész, vízálló, vízhatlan, fogod, hozol egy slagot, és elkezded kimosni. Leöblíted, kimosod. Befújod fertőtlenítővel, körbe, mindenhol, szivacsal, kefével, amivel szimpatikus. Átdörzsölöd, átkeféled, lemosod megint vízzel, és ennyi. Itt meg szokott állni a víz, mert nagyon sokszor nem tudsz úgy parkolni, hogy emelkedünk fölfele, vagy vízszintbe. Egy kicsit lejt előre, akkor ugye itt megáll a víz, buszba általában szokott lenni felmosórongy, vödörrel, felítatod, kifacsarod, szárazra törlöd. Ennyi. Nem kell koszolni magad, nem kell budihoz érned, nem kell hozzányúlnod szinte semmihez. Ha nincsen slag a közelbe és nincsen víz, akkor van az, hogy hozod a papírtörlődet vagy a kis villedádat, amelyik szimpatikus, körbefújsz mindent fertőtlenítővel, hagyod rajta állni, és utána fogod, szépen letörlöd mindent. Szárazra törlöd, tisztára, kész. Az emberek általában oda bele szoktak pisilni és kakálni, ergo más utána szart takarítani nem igazán jellemző. Nem szoktak mellé kakálni, nem szoktak mellé pisilni. Nagyon ritka az, hogy idekint körbe legyen pisilve valami, olyankor vagy rosszul vezetett a sofőr, vagy hirtelen fékezett, vagy pedig részegutast vett fel, de hát az meg szabályellenes. Vagy egyszerűen rosszul lett valaki. Takarításról igazából ennyi. Néha van az, hogy olyasmiket dobnak abba a nyílásba, amit nem kéne, alul összegyűlik, a víz eltődje a nedvességet magába szívja, és amiért nem megy le, mert egy nagy csomóvá tömörül össze. Olyankor van az, hogy hozol egy botot, és ki kell tömködni sajnos a nyíláson, de ott sem kell turkálnod a ganéban. Szemetes zsák, az ugye itt van. Na most kétféle dolog van. Ezt ugye gumival rögzített fel, tehát van egy gumiperem, a gumival beleforgatod az zacskót, és a gumit magát ráhúzod erre a peremre. És gyakorlatilag ez lesz neked a szemetes zsákod. Ez ugye nagyon sok helyen el szokott kallódni, ilyenkor szokott az képbe kerülni, hogy zacskó, fehér zacskó, egyik füle ide, bele a zacskó, másik fül pedig ide. Sokan szokták ugye a vésznyitót, mint lámpa kapcsolót használni, mert azt hiszik, hogy azzal kapcsolják fel a villanyt, holott, ha bezárod, elfordítod ezt a kallantyút, itt az érzékelőt, ugye ezt a kis kapcsolót bekapcsolja, és azzal lesz neked világítás bent. Hát úgy látom, a túlénerben már megoldották azt, hogy folyamatos a világítás, nem kell külön kapcsolgatni. A budiról magáról egyébként van benne illatosító, itt fent, ez ugye utántöltős, próbálom nektek kinyitni, itt elemes, szokott benne egy tartály lenni, ez még egy nagyon új busz és nem rakták bele, azért üres, és az időnként ugye tudod állítani, hogy hány percenként fújjon be. Ha nagyon sűrűn fújja be, annyira tömény lesz bent a szag, hogy bejön az illető, rosszul lesz, hívhatod a mentőt, vihetik el a hulláját. Nagyon nem jó, tehát nem árt egy ilyen 15-20-30 percenként állítani, még a 15 is sok.
Ugye vészjelző, ha valaki rosszul van, megnyomja. Sokan ugye megnyomják, ha ezt megnyomja, beakad a gomb. Ezt úgy tudod kiakasztani, elfordítod, visszahúzod. Kész. Ugye kéztörlő, folyékony szappan, kézszárító. WC papírnak van ott egy hely, meg itt egy hely. Ezek nagyon sűrűn kiszoktak akadni, elromlik bennük a rugó, kilazul, nem igazán tart, elkallódnak, idővel nem használjuk már azt, csak azt. Közben visszazárom belülről a WC-t, tehát annyit tényleg, hogy van egy kar bent, ezt elfordítod. Kész. A WC takarításra nagyjából ennyi. Viszont hozzátenném azt, hogy a baktériumok itt nem állnak meg.